Hadd legyen apuják szeretik csehet, vadulj meg! Én elmentem a vásárba fél pénzzel, tyúkot vettem a vásárban fél pénzen. Tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, ludat vettem a vásárban fél pénzen. Ludam mondja gigágá, tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, lovat vettem a vásárban fél pénzen. Lovam mondja nyihaha, ludam mondja gigágá, tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárban fél pénzzel, disznót vettem a vásárban fél pénzen. Disznó mondja röf röf röf, lovam mondja nyihaha, ludam mondja gigágá, tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, halat vettem a vásárban fél pénzen. Halam mondja, disznó mondja röf röf röf, lovam mondja nyihaha, ludam mondja gigágá, tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, békát vettem a vásárban fél pénzen. Békám mondja brekkeke, halam mondja, disznó mondja röf röf röf, lovam mondja nyihaha, ludam mondja gigágá, tyúkom mondja kitrák, hogy kárikítjam, édes tyúkom, elfogyott a fél pénzem.
A kezem tisztul, mert a pénzbe mocskolta. Az ember, de a magyar az rabszolga. Kis szaros faszuként csak lopni jártam boltba, hogy legyen mit tenni, mert nem aranyba, csak porba. Születtem, siettem, nehogy kifussak az időből, mielőtt beránt az élet és engem is szép lassan felülről, mint a tesóimat régről, akik agyba főbe nyomták és a végén le is fordultak a székről. Nincs még itt a vége, erőt nyerek a szélből, beleindulok az éjbe, beszedem a nagyot télből. Nem vagyok kemény faszú, nem játszom el a Playboy, de az tény, hogy én az utcán koplaltam, az nagyon rég volt. Történt sok minden, ebbe a féreg nem lát bele. Fele tisztán, mert tiszta a szívünk, tesó, gyere bele, megyünk együtt, pár apró balhéba. Van még a sparom táskájában egy kis portéka. 3 kopogok mindig, hogyha rossz megérzésem van. Kiérdemeltem ezt, mi között hozzám ennyi pénzem van. Égessétek el mindenemet, ha egyszer végem van. Kihúzom anyát a szarból, mert tiszta vérem van. Okosok vagytok, de csak egy pofonosok, bután gázatába, és kész van az olaj eszencia. Csinálom, amíg flash a szavakba, meg bele fosok, addig nyomom, amíg elkapja fejem a demencia. Neked szia öcskös, neked most csak egy öcskös. Gyűjtöd a turhát, de vigyázz, visszaszáll, amit köpköd. Emlékszem, alig volt cash, tesó, most én röhögök. Sajtszagú fűszáll a pofámból, miközben köhögök. Neked szia öcskös, neked most csak egy öcskös. Gyűjtöd a turhát, de vigyázz, visszaszáll, amit köpköd. Emlékszem, alig Na jövünk, srácok! Sajtszagú fűszáll a pofámból, miközben köhögök. Édesanyám megterítodik, drága bort hozza, pámot, tavaszi szél megsegít, meg a mámora bodza fán, és vigyázzunk egymásra, kedveseimben, ha vajda vagy. Távozok vele, és itt kell hagyjalak, Ez érték, életvitel, éjszakai túra, egy csíkocska turha, bevétel 0 óra múlva nyúlva, te kurva. Ha vont a nyúlba, bújba, futsz az Útra mégis elkap a kultúra, végezhet a lúpra, külső magatartás, ékszerek évek, kicsit lejjebb kéne ereszkedni az ékszerelmére. Végig néztem, ahogy szedi le a csárt, Végig néztem, ahogy nagyapámat teszi meg a rák, de mégis élek. Élek és itt vagyok, a hip-hopnak szint adok. És szétadom, hogy élhetek, de ahol Chat! jövök éppen menet, többre az élet. Jaj, de jó lesz a mai stream chat! Boldog mély legyek. Ezt nem érteted. Nem értem meg, én miért akarjak Ezt nem szebb érteted. zenét, írogassak szebb zenét. Ezt nem érteted, chat. A 6. hónapba elveti. Jaj, gyerekek, muszáj volt a kedvenc zenémre bejönni ma, srácok! Freakész nem szedik! Ha! Muszáj volt a kedvenc zenémre bejönni ma, chat! Neked most csak egy öcskös, gyűjtöd a turhát, de vigyázz, visszaszáll, vagyunk? amit köpködsz. Emlékszem, alig volt cash, tesó, most én röhögök. Sajtszagú fűszáll a pofámból, miközben köhögök. Neked szia öcs. Szóval egy kis azaria. Csókolok mindenkit, srácok, szevasztok! Nagyon jó stream lesz a mai, úgyhogy megéri itt maradni. Linát, köszépen az 5. hónapot, Csuri, köszépen az 5-et, Rubalontop, köszépen a 7 hónapot. Robbantsuk be a streamet, don't judge me by appearance, köszépen a 8-at, tesikém. Balzsomos, köszépen a 4. hónapot, Tomi, nagyon szépen köszi az 5-et. Down. Daniel, köszépen a 6 hónapot, Fallang Nandi, köszépen neked is a fél évet. Pieva, nagyon szépen köszi az 500 bitet, minden jó haver, nagyon szépen köszi. Vivus, köszépen a Prime-ot, Csongor, köszépen a 100 bitet, tesó. Hello Viktor, köszépen az 1 bitet, Pierce, köszépen a Prime-ot. Bence, köszépen a 9. hónapot, Jani, nagyon szépen köszi neked is az előfizetést, üdvözöllek a chatet. Bence, köszépen a Szabot, T-Bence, köszépen a Prime-ot, Vivian, köszépen a 2. hónapot, Bicsi Robi, köszépen a 4-et, Hurka, köszépen a 2-at, Blanka, köszépen neked is, Tomi, köszépen a fél évet. Mi a hangos? Ja, mert fel van baszva izére, fel van rakva, chat. Jó, így jó lesz. Így jó lesz? Pite, köszépen a 10. hónapot, Bajuka, köszépen a 100 bitet, Dousz, köszépen a 13-at, tesó, nagyon szépen köszi, bro. Köszi, régi füles, illetve még mindig egy monitorom van, de megoldjuk egy monitorral, nem kell ehhez több monitor, csak elég lesz az egy monitorra, ez ne aggódjatok. John, nagyon szépen köszi a Prime-ot, Sajt, köszépen az első hónapot, tesó, nem fogod megvárni, nagyon szépen köszi. Down. Én vagyok a hangos? Az jó, mert hallanotok kell, amit mondok. Rikta, köszépen a 8. hónapot, Krisz, nagyon szépen köszépen Agócs Bence, apukámnak a Szabot. Down, Peti, köszépen a 4. hónapot, Pieve, köszépen neked is a 4-et, Kodika, köszépen a Szabot, Krisz, köszépen az 5 subgiftet, de vadállat, nagyon szépen köszi az 5 subgiftet. Leonidas, köszépen a 8.
második hónapot, Kos Robert, kösz szépen a Prime-ot, Jani, kösz szépen a harmadik hónapot, Luki Vok, kösz szépen a 100 bitet, Kenyér, kösz szépen az 1 bitet, Kekex, kösz szépen a 9. hónapot, tesó, csókolnak, nagyon szépen köszi, Akerubi, kösz szépen a 15 hónapot. Bro, you're crazy, like, come on. Nagyon szépen köszi, Dobcsi, köszi a 4 bitet. Chat, a mai streamben nagyon sok mindenről beszélnünk kell. Úgyhogy én nem is akarom amúgy nagyon húzni a szót, chat. Hát belekezdünk itt egyből a levesbe. Mi a helyzet van veletek, chat? Jobban vagyok már, ma terveztem fel Pestre menni, de áttettem holnapra, úgyhogy everything's alright. Kezemmel mit csináltam? Semmit. Semmit. Edzésem voltam. Igazából. Edzésem voltam, aztán volt egy feladat, amiben lejött a bőr az új perceimről, mert még kicsit gyenge a bőr, aztán ennyi igazából. Nincs nagyobb sztoria. Nincs nagyobb sztoria, chat. Papacita box. Ja. Tegnap még visszavett. Nem, az a baj, nem. Nem, mert nem vittem vissza. Benne van már a dobozzába. Ma megpróbáljuk. Meglátjuk. Ruben Beef. Kezdjük bele a témába. Üdvözlőjük Rubent is a chaten. Valószínűleg most itt van és néz, illetve mindenki, akit érdekel ez a téma. Úgyhogy kezdjünk is bele. Aki nem tudna, hogy kicsoda Ruben, gondolom sokan vannak itt, akik nem tudják, szeretnék tiszta vizet most önteni a pohárba, szépen mindent átbeszéljük ezt a témát rendesen, jó srácok? Úgyhogy, aki nem tudja ki Ruben egy streamer, ugyanezen a platformon streamel, nagyrészt már több éven át kaszinót, és igazából nem tudom, mit lehet róla mondani. Öreg motoros már, nem most kezdte, tapasztalt róka, de hogy most vele kialakult egy kisebb-nagyobb beefünk, amit én amúgy őszintén megvallom, kicsit nekem ködös, hogy alakult ki, de most szépen az elejéről mindent át fogunk venni. Több ember is benne lesz ebben, és hát több dolgot is szeretnék nektek, srácok, mutatni, hogyha már engem belekevertek ebbe az egészbe, akkor keverjünk rajta egy kicsit, tudjátok, hogy milyen vagyok. Úgyhogy chat, Kezdhetjük, chat, itt a témákat, készen állunk? Szerintem mehet. Isten igazából elég, hát egy három napja kezdődött minden. Egy Ruben klippel, amit beküldtek a kétokos Discord, mire reagáljak. Na most ezt a klippet meg szeretném gyorsan mutatni nektek, hogy mindenki képbe legyen, hogy most pontosan miből is indult ez az egész úgynevezett balhé, amivel amúgy sajnos tényleg már így balhé fajult, mert mindjárt ez is ide is eljutunk. Na, várjatok, oké. Most látszik? Telóról nézem közben a streamet, mert ugye egy monitorról nem a legkönnyebb. 2 okos, 4 nappal ezelőtti klip, innen indult az egész. Minden vicces, pedofiliával, mindennel lehet poénkodni, nincs határ. És mondtak egy ilyet. Elkezdett? Akarunk, mert fogunk is egyébként, megvan. Fogunk is itt, mert sehova nem tűnt a pénz. Meg csak a jótékonysági pénz, azt már elraktuk zsebbe, mint a Ruben. Egy ilyen viccet mondtam, nem tudom, hogy ez mikori 4 hónapos klip, 4 hónapos unban streamen, és erre reagál most itt Ruben. Jótékonyság! Elraktuk a jótékonysági zsebet mint a Ruben, csak viccelek, hehe. És ezt a Blacky készpénznek vette, úgy gondolt, hogy jó, hát akkor ez... És itt jön Blacky. Csumi. Blacky, aki nem tudná, ő is már egy régebbi motoros, mindenki régebbi motoros, mint mi igazából, mert csak egy éve kezdtük a streamelést nagyjából, de a lényeg az, hogy itt jön a képbe Blacky, aki pedig ugyanúgy streamer, mint mi, és League of Legends-el foglalkozik, valamint nála is van kaszinó, mint szponzor, de erről majd később. Ez így van. Egy felnőtt ember, most figyeljétek. Mindjárt Blacky. Ennyi amúgy. Mellesleg a kétokos
teljes mértékben kibonta, de nem tudom, miért nem velük miért nem akar beszélni, Geci. Mert őket se tudom elérni, mert puncik. Ezért. És akkor itt jött ez az egész, hogy puncik vagyunk, mert hogy nem beszélünk vele. És innen indult az egész, hogy én erre a klipre reagáltam egy 2 nappal ezelőtti, vagy 3 nappal ezelőtti streambe, amiben elmondtam a véleményem Rubenről, ami valahogy úgy szólt, hogy engem nem érdekel, hogy melyik charity-nek utaltad el, vagy nem utaltad el a pénzedet, engem csak szimplán az érdekel, hogy te egy rossz ember vagy, mert amit képviselsz, azt nagyon nem tisztelem, hogy a main content az a kaszinó lett, ugye ez erről szól, aztán időközben elkezdett viszont érdekelni, hogy na vajon ez a Sziasztok! viccként elsütött jótékonysági pénz tényleg el lette utalva, és ennek mentem én most az elmúlt napokban utána. Ezért sem akartam nagyon Rubennel beszélni, mert amíg ő böfögött és minden fassalt összeordott, loopolgatott a streamjén, addig én tényleges bizonyítékot próbáltam keresni, amit ő csak így megmutathatott volna, de mivel ez nem történt meg, ezért elvégeztem a munkát helyette. Úgyhogy chat, így épült fel ez az egész a mai napig, és most beszeretném írni kalba Blackit, ugyanis kettőnk ellen megy ez a nagy hajtóvadászat a Rubennek, meg ez a nagy content farmja. Mi vagyunk most itt a két geci, aki megrágalmazta Rubent, úgyhogy behívom most őt is, és akkor együtt beszéljünk a témáról, ugyanis vannak elég érdekes dolgok, amik kiterültek a napokban. Na, csókollak! Haló. Szia, jól vagy? Én jól vagyok, játszottam, ne haragudj, hogy késtem egy kicsit. Én is késtem, tesó. Szoki. Halljátok Blacky testvéremet? Haló. Szerintem jó. Aha, zsír. Na most... amúgy most, hogy elmondod a részedet, amit elmondok, vagy elmondod azt is, hogy... Vagy mondd el a te részedet is amúgy. Ja, nekem igazából ez volt az egész, innen indult, hogy beszéltünk egy tipikus tier list, honnan máshol indulna. Tier list volt, és akkor poénból megemlítettem, hogy kéne csinálni egy olyan tier listet, hogy ki a legadakozóbb streamer, és akkor igazából én így lettem belebomba ebbe az egész Rubenes fasságba, mert közöltem, hogy oké, mindenki írogatta nyilván, hogy Ruben a legnagyobb, mert nem tudom hány millió forintot osz ki kaszi közben, és akkor mondtam, hogy oké, de vizsgáljuk meg, hogy vajon azt azért osztja ki, hogy visszafordítsa a nézőinek, vagy a kaszinóknak a depozitokat, ugye, hogy olyanokat is tud csinálni, hogy kisorsol, mit tudom én, $20, de azt fel kell töltsed. Nem tudom, hogy csinálta ilyet, vagy csinál, csak mondtam, hogy ezt meg kell nézni. Vagy pedig azért, hogy a lelkiismeretét ápolgassa itt a történtek kapcsán, mint a charity, stb. És ezt ennyit mondtam, pontosan így mondtam ki szó szerint, hogy megemlítettem a charity-t, és akkor igazából innen indult ez az egész, mert hogy összeködöttem a nevét, aztán eléggé durván, hát valószínűleg nem tudják a nézői, de úgy eléggé durván belém állt, és hazug patkánynak, gyelvennek, stb. Szóval kb. Ugyanazokat, amit te kaptál, amúgy nagyon pusolta ezt. És akkor igazából így nyílt ez az egész szitu. Szóval eljutottunk addig a pontig, amíg hát folytatottál, és hogy mondjam én, hogy legyen. Na most mondd még, fejezd be ezzel, hogy meddig a pontig jutottunk el. Ja, hát igen, hogy ez eddig a pontig, hogy ugye minden nap ugye erről volt szó, ment a dráma, stb. És akkor ugye utána kellett járjunk ennek az egésznek, mert mindig azzal jött, hogy mutassunk mi bizonyítékot, amikor annyit mondtam a streambe, figyelj ide Ruben, ha bebizonyítod nekem, hogy elküldted az alapítványnak a másiknak, nem a mentősnek, hanem a másiknak, akkor én bocsánatot kérek tőled élő adásban. Azt mondta, hogy nem tudja megnézni, mert a netbankján 4 évnél később nem tud visszanézni, holott amúgy a netbanknál lett ezt. Igen, 4 év, meg 2010, vagy 5 év? Hát de valami 4. Azt mondta, hogy csak 4 évig tud visszanézni. Netbankoknál is, illetve minden egyes cuccon vissza tudsz nézni 8 évig is amúgy. De nem is ez a lényeg, azt mondta, hogy bemegy a bankba és elhozza. Na hát azt a papírt azóta sem hozta el nekem, pedig nagyon szívesen bocsánatot kértem volna. De ezt most mondta, nem, hogy most megy be a bankba. Nem, ezt még akkor mondta, amikor volt ez a pont. Pont most nézted egy klipet, akkor mondta, hogy akkor ő bemegy, csak pünkösd van, de hogy kedden majd bemegy, és akkor elhozza, és bebizonyítja. És ennyi kellett volna nekünk amúgy, hogy azt mondja, figyelj ide, itt van, és akkor oké, bocsánatot kérünk, hogy megemlítettem egy pletykát, ami róla terjedt, mellesleg amúgy kurva sok helyre jött ez az egész, és közben utána néztünk egy picit ennek az egésznek. Egy picit,
hogy megnézem az alapítványt, hogy melyiknek lehet. Elég Várj, könnyű azért most ennyire még ne vegyünk előre Ja, jó. egy picit lassítsuk le. Igen, és ebben én meg, na mindegy, ebben én azt elmondtam, hogy keveredtem bele. Chat Blacky, csak kérdezik, hogy Blacky az egy, most is streamel jelenleg, de nem tudom, hogy az úgy jobb lenne, hogyha Discordon osztunk kamot. Vagy így, mert nekem most full kamba vagyok. Hát... Én Rubennel is szívesen beszélek, majd mindjárt. Én nem beszélnék vele amúgy. Mondjuk elég hírnevet kaptam. Meglátjuk. Én őszinte leszek veletek, srácok, akkor én is elmondom még itt az utolsó történésekről, hogy ezeket én hogy éltem meg. Tehát, hogy én elmondtam ugye ebbe a klipbe, hogy egy szarember, mit tudom én, ő felbőszült, és ilyen full content vadászatba ment át az egész, hogy 3 napja konkrétan mi vagyunk a cím, belőlünk áll az összes mondandója. Bocs, hogy bele fogok szólni, hogy most erre válaszolnék amúgy, hogy miért nem beszélünk Rubennel. Konkrétan ezt spamelte megállás nélkül, hogy mutassunk bizonyítékot. Ezt csináljuk most jelenleg. Most akarom mondani, hogy miért nem beszélünk Rubennel. És ezért nem akartam vele beszélni egészen addig, mert vártunk egy e-mailre, vártunk egy telefonhívásra, erre a 2-re. Addig meg mi a fasz beszéljek vele amúgy, hogy érted, ez ilyen értelmetlen beszél. Ő lényegében csak annyit akart, hogy legyen dráma, menjen az egész. Igen, pontosan ezt mondom, és ezért is sem akartam vele eddig beszélni, bocsánat, hogy közbevágok, de hogy srácok, azt láttatok kell, hogy Ruben az main contentje, és amiből él, az a kaszinó. És neki, hogyha én nézőket csinálok, már pedig én neki, hogyha róla beszélek, nézőket csinálok, nekem ebből semmi plusz nem származik, ami most történik, ezért szeretnénk most lezárni ezt. Neki abból nézettség termelődik, és Blacky, te tudod, hogy ezt mennyire kitiasztal, és pénzét tudja átfordítani konkrétan egy nagyobb kaszinó díjra, hogy most felbúztoljuk konkrétan a nézettségét azzal a baléval, amit ő generált. Tehát egyébként Ruben ezt nagyon ügyesen csinálja, és egyébként, hogyha én beszélgetnék Rubennel, olyan mocskos sok ember átmenne oda, és annyi nézettséget, és pénzt termelnék neki, amit egyszerűen nem akarok megadni, mert egy faszopóról beszélünk, bocsánat, csak már kicsit felbasztam magam, úgyhogy ezért nem volt eddig ez a beszélgetés mondjad. Bocs. Hozzáteszem amúgy, amit most Ice mond lényegében az, hogy a kaszinók, és ez tény, mivel én is szoktam, amúgy nekem nem a main csatornám a kaszinózás, viszont streamek végén, ilyen évfélkor szoktam néha kaszinózni és gambleözök. Tudom jó, hogy működnek a dealek, nézik az átlagnézettséget, általában az első, ami bevonzó őket, és utána nyilván a statokat, az még jobban számít, szóval amit mond Ice igazából csak annyi, hogy azért számít az átlagnézettség is, de nyilván most én nem akarok ebbe belemenni, most ezért csináltam, mert igazából ez már ilyen whatever az egész, csak érted, menjünk tovább. Persze. Na, úgyhogy mi meg egy olyan, elmondom melyik esetről beszélünk, jó, itt a nézőknek, mert most egy csomó olyan ember van, aki fingja nincs egyébként, hogy mi történik. Tehát most elmondom melyik esetről beszélünk pontosan, jó? Megmutatok egy klippet itt streambe. Én úgy gondolom, hogy tisztáz. Chat, arról az esetről beszélünk, 2019-ben volt egy gyűjtés, amit a Ruben csinált, egy charity stream, mutatom a klippet, pillanat, itt van. Én úgy gondolom, hogy tisztáztam magam, csak hallgassuk. Csak szar, mert erre ment rá a délutánom. Tranzakciókat kerestem, amiket most mutattam. Egyetlen egy tranzakciót mondom, nem találtam meg. A leukémiás gyerekeknek igen. Szóló pénzt, mert az 5 éve történt. Ha most belépsz az OTP netbankodban, nézd meg a számla történetedet, mai napra pontosan 4 évig tudod visszakeresni. Én nem tudtam visszakeresni a 2019-es tranzakciót, de ha bankba elmegyek, jövő héten lekérem, illetve írtam már nekik egy e-mailt a mai nap folyamán. Ott az e-mail! info@leukemias.hu. Tisztelt Uram, Hölgyem, 2019 április végén utaltam önöknek kicsivel több mint 1 millió forintot. A pontos dátum nincs meg, viszont Lakatos Bence névről ment a... Na mindegy, tehát erről az ügyről van most szó, ami 2019-ben történt, a leukémiás gyerekeknek 1 millió forintot küldött a Ruben, most ezzel kapcsolatban van ez az egész téma, csak hogy mindenki képbe legyen. Ezt csak meg akartam mutatni. Igen, és igazából innen indult az egész, hogy ugye felvettük a kapcsolatot akkor az alapítvánnyal, hogy legyen lezárva az egész, mert érted, hogyha azt mondják, hogy nem, akkor nyilván bocsánatot kérünk, vagyis hogy nem történt semmilyen lenyúlás, vagy bármi, nyilván bocsánatot kérünk, és ennyi az egész.
Norberto küldött viszont 100 bitet. érdekes Hamar dolgok Becky érkeztek folyamatosan igazából az bizonyítékokat alapítványt. Az kell első Rubentől, akkor lépés az Engorónek volt, hogy felvettük a kapcsolatot, felhívtuk őket, utána néztek, és 2019. április 21-én igazából abban az egész fél évben nem történt ilyen utalás, nem kaptak pénzt 1 millió forintot, sem Lakatos Bencétől, sem senkitől. Pedig ők azt se tudták ki az a Lakatos Bence. Ez volt az első lépés. A második lépésben mondták, hogy nyilván utána kell nézzenek erre sokkal, de sokkal jobban. Ezt igazából, hogyha proofot akartok, bárki rá tud írni egy e-mailt és megkérdezhetitek. Én megmutatom majd az e-mailt. De megmutatjuk az e-maileket lényegtelen. Szóval második lépésben mondták, hogy nyilván várjunk az e-mailre, és várjuk meg azt, ameddig a könyvelés ezt lehozza, mert az a fixebb, ezért sem mentünk bele, ezért sem terjesztettük az egészet. Ha letiltottalak véletlenül, kattingattam. Ezért próbáltam minél tovább húzni, meg ezért nem beszélni, mert egyszerűen bizonyíték kellett, srácok. Hát, hogyha a Ruben nem ad bizonyítékot arról, hogy ő saját maga elutalta, hanem inkább húzza a balhét, ahelyett, hogy csak mutatna egy számlát, és vége lenne az egésznek, akkor az meg nekünk kell bizonyítékot keresni. Polott, szerintem ez nem a mi dolgunk lenne. Igen, itt én utána néztem, ugye elsőnek ki kellett derítsem azt, hogy mikor volt ez a charity stream, mert nem követem Rubent, így nem tudtam. Meg is találtam az Instagramján amúgy, hogy a posztot ki volt írva, igazából megmutatom nektek a posztot, nem mutatok ezzel semmit, mert nyilvános adat. Ki van írva, Twitch Ruben barátunk kiírta, hogy a stream alatt 1 millió forint összegyűlt, ez a gyermekleukémia alapítványnak el lett küldve, mindenkinek nagyon köszönök mindent, ennyi volt a poszt. Várj, ezt mutatom ezt a posztot. Na, hát Itt a mai nap folyamán, amikor felkeltem, kérdezte tőlem az egyik csávó, hogy mutasd már meg a posztot. Rákerestem a posztra, át lett írva az egész geci, teljesen módosítva lett, egyetlen egy nap alatt az egész, átírta, hogy jaj, nagyon sokat levett a PayPal, a Kata, ennyit levet, annyit levet. A lényeg az, hogy visszakaptuk, hát nem tudom, az e-mailt felolvassuk amúgy, ami el lett küldve, szerintem annyi amit szépen meg lett fogalmazva, nem? Mutathatjuk, de melyiket, amit elküldtünk? Amit elküldtünk, aha. Ja. Igazából a választ is ugyanúgy megmutathatjuk proofnak, szóval mondtam, hogy ez olyan dolog, hogy ilyenekkel azért nem dobálóznánk hazugságokkal. Szerintem ez a legegyszerűbb. Itt most az a lényeg, srácok, hogy kicsit nyomatékosítsam az egész helyzetet, hogy az emberek küldtek pénzt, a nézői, és most igazából ennek kellett utána menni, full kellemetlen amúgy ilyenekről beszélni egy alapítványa, akinek az a munkája az meg, hogy leukémiás gyerekeket ápoljon, és ez full kellemetlen volt így az egész szitu, de mivel ennyire túl lett tolva az egész, meg bele lett húzva, úgy voltunk, hogy akkor oké, menjünk végig. Szóval igazából le lett írva a levél, felolvassam én, vagy olvasod te? Olvasd, én mutatom. Oké, szóval itt az e-mail, igazából mutatom e-mail formájában is, bár nem tudom, hogy az mennyire ütközik a Twitch szabályzatába, de mutassam szerinted e-mailben? Na, szerintem elég a screen, de ráírnak az alapítványra, nekik is elküldik, tök mindegy. Jó, szóval tisztelt gyermek leukémia alapítvány. Az adományozása kapcsolatos ügyben Erika nevét, ez volt kiírva az oldalon, fel van tüntetve, és telefonszámát láttam meg, de kérem jutassák el neki az e-mailem. A napokban történt az interneten felröppent egy nagyon szomorú hír több streamer között. A Lakatos Bence streamer nevén Ruben nem küldött el önöknek 1 millió forint adománypénzt, melyet 2009. április 21-én gyűjtött össze az önök számára. Az önök nevét több helyen megjelenítve, az önök alapítványnak számva és ezt reklámozva. Én is részt vettem az adakozásban, a stream jó hangulat jegyében telt egy 25 órás stream, ami nincs rajtam a szemüveg, elnézést, és vak vagyok. Szóval 25 órás streamen gyűjtötte a pénzt. Nem, 25 órás streamen gyűjtötte össze a pénzt az influencer, aki elsősorban internetes kaszinó streamel is lett híres. A streamen többször jelezte, hogy mindenképpen az önök részére fogja elutalni a pénzt, a napokban viszont felröppent ennek a hírnek a heves ellenkezője. Próbáltam én magam utána járni a dolognak, és az önök és Ruben Facebook oldalán, Instagramján, YouTube-ján is visszatekertem az idővonalon, hogy megnézzem, volt-e bármi poszt az adakozásra. Itt hozzáfűzném, chat, hogy utána néztem az egész Facebook oldalnak, mindenhol havi 15 posztot rakott ki az alapítvány. Adományokat is kirakta. Ilyen 10 000 forintot is kirakott, 100 000 forintot, köszönjük szépen, havi 15 posztot raktak ki az Instára, a Facebookra, le tudjátok csekkolni, beírjátok, hogy gyermekleukémia alapítvány, vannak elég deep posztok is, ahol konkrétan halott gyerekekről írnak, hogy sajnos elhunyt, szóval eléggé komoly a téma. Viszont egyetlen egy posztot nem látunk Robánról.
valahogy az 1 millió forint az úgy nem lett. És itt igazából ezért lett utána járva az egésznek. Innen indult a pletyka egyébként, meg innen jutott a fülembe is, amúgy ez volt, amit mondtam azokban a 4 hónapos klipbe, ebből a Facebookból, meg stb. Ebből indult az egész. Hogy nem jelent ott meg a Rubennek az adománya, pedig mindent kiraktak eddig. Igen, és igazából itt lehet hivatkozni a klipére, amit elmondott, és megmutatott, oda volt írva, láttátok az e-mailt, amit Ruben elküldött, hogy bizonyítsák be az 1 millió, több mint 1 millió forintnyi donációját az alapítvány számára, ami erre van szüksége, ezt láttátok ti is az e-mailben. Igen. Na most mi visszakaptuk a választ az e-mailtől, vagy az e-mailről, az alapítványtól, és hát egy olyan választ kaptunk, hogy azért nem találták meg az egész donációt, mivel nem banki utalás volt, szóval nem értem amúgy, hogy Rubennek a fejében miért volt az, hogy netbankon keresgél az utalás, holott nagyon jól tudta, hogy nem ott lett elküldve, hanem PayPal-on. PayPal-on az 1.058.000 forintból átment $2,000, ami 2019-es árfolyammal átszámítva, az körülbelül ilyen 500 valahány ezer forint. De még először az fontos, mert én azt mutatom, hogy ugye mutatott a Ruben a streambe egy e-mailt, amiben az áll, hogy 1 millió forintot utaltam az alapítványnak, és az alapítványtól mi először azt az üzenetet kaptuk, hogy a Lakatos Bence is megkeresett bennünket, hogy igazolja az adományát, amelyet elmondása szerint átutalt, bár sem az utalás pontos időpontját, sem annak pontos összegét nem tudta megadni üzenetében. Úgyhogy ez is érdekes volt, viszont utána jött meg ez a 200 vagy $2,000 e-mail, ugye? Amiről most te beszélsz. Igen, hogy megkaptak lényegében a nézők által összegyűjtött 1 millió forintból $2,000. Na most, itt ugye már egy kicsit szusz volt, főleg az, hogy ugye úgy keltünk, hogy Rubenke dolgozott, elég nagy munkálatokban volt, és minden egyes proofot próbált eltüntetni. Posztokat. Írogatta át, hogy ez le lett kommunikálva, stb. Itt most igazából annyira nem mennék bele az adórendszerbe, annyit belemennék, hogy itt azt írja le, hogy a PayPal rengeteget levont, illetve Katában egy éves limitet is átléptem. Ez az áprilisban volt, ezt úgy kell értsétek, aki nem ért az adózáshoz, hogy ha katás voltál 2019-ben, azt jelentett, hogy van egy limited, ami 12 millió forint, nem egy kis pénz. Na ő ezt áprilisban már átlépte, azaz 4 hónap alatt keresett 12 millió forintot erre a katás vállalkozat, több mint 12 millió forintot, és amit utána kapsz, azt két opció van. Két opció van, igazából a 40%-át le kell adózni, a 12 millió utáni bevételnek le kell adózni a 40%-át a következő évben, vagy át tudsz menni ilyen áfásra, és ott igazából egész évben kell fizess rá valamennyit. Igazából ez volt a lényeg, és hát ami itt történt, ami szerintem emberileg is, morálisan megtekintve az egész dolgot, azért egy eléggé nagy red flag. Annyit hozzátennék, hogy mutatnék nektek egy klippet igazából. Melyiket? Nem, hát amikor elmondta, hogy a mentősöknek, hogy mennyit utált és hogyan. Képzeld el, hogy ezt a klippet most ennyiben hagyom, akkor itt baráti társaságban fölmerül a nevem. Ruben, hát múltkor azt hallottam róla, hogy az alapítvány pénzeket hozzá. Érted a problémám? Ez egy keci komoly dolog. Akkor is, ha csak egy embernek mondja valaki, hát rohadtul nem fogom hagyni. Ennyi. Van hang? Nincs hang, csak miért ilyen hang? Ha ezt nem érted, akkor nem tudok vele mutatom. Várjál, bodjában meg tudom nézni, persze. Ti küldtetek 1.004.000. Én abból 900 valamennyit, vagy 1 millió legalját kaptam meg, mert $1, ha most küldesz nekem. 900 valamennyit, vagy 1 millió legalját kaptam meg, mert $1, ha most küldesz nekem, meg tudom mutatni. Előbb mondtátok, 71 centet kapok? Nagyon sokat levesz a PayPal. Kaptam meg, mert $1, ha most küldesz nekem, meg tudom mutatni. Előbb mondtátok, 71 centet kapok? Nagyon sokat levesz a PayPal. Úgy képzeljétek el, küldtetek 1 millió, faszom tudja valamennyit, itt van ez a tranzakció is. Itt 1.368.000 küldtem el. Ez fontos. Látod is a tranzakcióban. De ha te beírod most a Google-be, hogy Ruben fent van neten is amúgy. Országos Mentőszolgálat, akkor ki fogja dobni, hogy, figyeljetek, ott vagyok, 1.368.000 küldtetek. Én ebből 1.020.000 vagy 900 valahány ezret kaptam meg. Viszont mit látok itt a tranzakcióban?
1.368.000 küldtem, szóval a saját zsebemből küldtem még ki pluszba 3 vagy 400 ezret, hogy senki ne mondhassa azt, hogy én akár csak egy centet is. Beszéltek, vagy te még nézed? 1 másodperc. Nagyon kedves a Ruben, hogy elmagyarázza, hogy működik egy adakozás amúgy, hogyha a nézőitől kapsz pénzt, mert igazából nem te fogod utalni, hanem a nézőitől gyűjtitek össze azt a pénzt, és a közösséged által összeszedett pénzt elküldöd az alapítványnak, akkor az a legkevesebb amúgy, hogy az adózást nem a nézőit fogják fizetni, hanem az meg, aki elküld neked $10, az nem azért küldi, hogy jaj, ezt majd adóz le belőle, tudod, hanem azért, hogy támogassa a leukémiás gyerekeket. És itt lényegében ezt elmondta nagyon büszkén verve a mellé, de annyit meg kell hagyni, hogy amúgy itt annyira nem bizonyította ezt. Itt átmanipulálta, átmódosította a streameket, hogy igazából a kattás, és itt lényegében ami történt... Figyelj, a mentő sztori, amit most néztünk, abban semmi belekötésünk nincs, az kifizette, arról nem is beszélt senki. Tehát itt most erről a leukémiás dologról van, és én itt megmutattam az eSport egy cikket, jó? Mert most ebben is a cikkel jön, hogy le van írva, stb. Na most nekünk van, srácok, egy eSport egy cikk, ami kijött még akkor, hogy Ruben és a néző egy maratoni adás során 1 millió forintot gyűjtöttek össze jótékonysági célra. Most mi erről az ügyről beszélünk. Itt szépen mindenki rákeresett erre a cikkre, de itt le van írva, az igencsak terjedelmesre sikerült műsor végén a beérkező donétek, feliratkozások, reklámok, stb. Után 1.056.820 forint gyűlt össze, melynek minden pennie megy is tovább az alapítványnak. Na most, igen, ez egy nagyon fontos mondat, hogy 1.556.000 forint, melynek minden pennie megy is tovább az alapítványnak, de mond tovább, csak ezt a cikket, ez is fontos egyébként, fontos része, és itt van egyébként az Insta posztja is, amit már azóta nagyon ügyesen átszerkesztett, miután megtudta, hogy mi kapcsolatba léptünk az alapítvánnyal. Így igaz. Ügyes. Hát lényegében igazából ennyi volt a sztori, hogy ugye visszajeleztek, hogy igen, ők kaptak tranzakciót, szóval a pénz el lett küldve, annyi az egész, hogy kb. A fele ment át, mert amúgy a 12 milliót átlépte, és 40% adó, plusz még a PayPal is sokat levett, és az a szomorú, hogy nagyon sok embernek, azaz körülbelül 400 forintnyi donét nem ment el az alapítványnak, csak azért, mert ő a 12 milliós adóját fizette ki belőle. Egy gyermekleukémia alapítványnak bélyegzett vagy szánt pénzt, ő az adót fizette ki. Teljes mértékben azt hozzá kell tenni, ami true, hogy le volt kommunikálva elvileg az alapítvánnyal is, illetve így van. A nézőkkel is, erről nem tudok infót mondani, mert nem néztem, viszont azért emberileg megkérdőjelezhető itt, hogy azért utána Tájföldre elment nyaralni, meg Dubajba, meg... Tájföldre olvasgatta a kommenteket, tudod. Az öcskös. Meg ilyen képeket posztolt közvetlen utána még 2019-ben. Kicsit szomorkás ebbe belegondolni, hogy egy charity streamben az emberek igazából nem a gyerekeknek küldik a pénzt, hanem az adót kifizetéséhez. Azért szerintem így... Figyeljetek, srácok, tehát összességében itt az történt, és annak mentünk utána, hogy annak a pletykának, hogy ugye ez az alapítvány nem tette ki Facebookra ezt az utalást, hogy megkapták az 1 millió forintot Rubentől. Ebből lett egy pletyka, hogy el se utalta, mit tudom én ezt olyan emberektől hallottam egyébként, akik kutyapúzba szoptak a chatjén, de inkább nem akarok neveket mondani, úgyis tudják magukról szerintem. A lényeg az, hogy... de egyébként a közvetlen közeléből származik az info. A lényeg az, hogy ez az 1 millió, az derült ki a napokban, hogy ezek az 1 millió forintnak a fele került csak átutalásra a magához az alapítványhoz, de ugye kiderült, hogy Ruben átutalta, szóval egyébként. Azt hozzá szerintem tenni, amúgy nagyon sok charity-t csináltam, körülbelül 6-7, igazából mindegyik le lett hozva cikkként, le lett hozva az alapítvány által, kirakták Facebookra, megköszönték a közösségemnek, és mindenhol ugyanaz volt, hogy nyilván nem kerek összeg jött ki, nem
nem kerek $3000, hanem mondjuk 2500, akkor nyilván kipótolja a streamer arra, hogy akkor kerekítsünk fel, és ebbe benne van az, hogy te leadózod, bazd meg, és a nézőid pénze el fog jutni az alapítványhoz. Jó, de... Igazából. Ja, igazából így ennyi a sztori. Én... bocsánat, én most őszintén bocsánatot kérek, hogy azzal viccelődtem, hogy nem küldte el az alapítványnak a pénzt, de mégse küldte el az alapítványnak a pénznek a felét, kvázi amit összegyűlt, meg amit elküldtek neki, úgyhogy ez már innestől, ez nem az a kérdés, hogy elküldte az alapítványnak a pénzt, hanem ez egy emberi kérdés, hogy ki a fasz csinál mégis ilyet, aki egyébként az egy milliárdos, érted? Miért? Miért csinálna ilyet valaki? Nem tudom. Miért csinálna valaki ilyet? Fogalmam sincs, igazából annyira nem is érdekel, és megkérdezik azt, hogy miért nem beszélsz Rubennel, meg miért. Pontosan ezért, Geci. Olyan emberről beszélünk amúgy, aki szerintem... Manipulátor, Ruben, chat. Ennyi. Szerintem, hogyha létezik rossz ember, sajnos én vállalom a véleményemet, annak tartom, lehet, hogy más nem így van, de nem ez lenne az első eset. És az a baj, tényleg ugyanezt látom mondani, hogy semmelyik streamerről nem nézett ki ezt, ugye? Valahogy nem jön. Ez az alap. Egy más streamerről kinéz, igen. Persze. De róla meg valamiért igen. És nem csak én, ez nem csak én, hanem geci sokan sajnos. Amikor én ezt felhoztam, mindig az volt, hát nem csodálkoznék. Persze akarja még folytatni, meg tök jó lenne még ezt folytatni, ezt a drámát. Mi elmondtuk, megmutattuk a bizonyítékokat, ha akartok e-maileket, most itt belékelek amúgy, mert illetve megkérdeztük amúgy tőlük, és tök korrektek voltunk, nem akartunk ilyen titokba hangfelvételeket készíteni, megkérdeztük őket, hogy szeretnének hozzájárulni a hangfelvétel, amikor telefonon beszélgettünk, mondták, hogy nem szeretnének ebbe belemenni. Még mélyebben, ők elküldték minden adatot, tök kedvesek voltak, ezt még meg tudom nektek mutatni, nézzétek, csak hogy legyen tiszta az egész. Várjatok, mert nem tudok mutogatni, kell nézem a streamedet, tesóba, egy monitorral ez iggatja. Szóval itt meg van jelölve Robág is, meg Két Okos is, meg én is benne voltam az e-mailben. Itt van az e-mailjük, nekik is láthatjátok, hogy ők írták. Lakatos Bence PayPalon keresztül $2000 utalt át az alapítványunk részére, amelyet teljes egészben a leukémiás. Az $2000, az ilyen 600 000 forint. 580 000 forint volt akkoriban $2000. Ja, úgyhogy végére jártunk, hál' Istennek a dolognak, hogyha már Ruben nem tudott, és nem tudta a legszomorúbb az egészben amúgy, hogy arra hivatkozott egész végig, csát, hogy itt van a mentős, nézzétek meg, 1,4 millió küldtem át, de arról nem tudott mutatni, mert nincs meg a banki kivonat. Akárhány darab charityt csináltam, és mint említettem, 6 volt körülbelül összeszámolva, mindegyikről tudom, hogy küldtem át, mit csináltam, hogy kellett leadózni, mit kellett átküldeni. Ő valahogy neki kiment a fejébe az, hogy PayPalon PayPalon küldte át még annó, holott PayPalon ezt vissza tudsz nézni a legelső donációig, a legelső küldésedig, és ennyit kellett volna bemutasson. És most feltesztek azt a kérdést, hogy jó, de vajon miért nem mutatta ezt meg? Azért, mert $2000 volt, nem 1,50 millió, és szerette volna ezt folytatni egész a végségig, mert azt hitte, hogy nem tudjuk ezt kideríteni semmiképp. Szóval most lehet kérdezni, ki a hazug, meg ki a punci, még mindig ugyanazt tudom mondani, hogy beszélgessen vele a legutolsó gyámortalan kutya amúgy, mert ezek után, nem ezek után, mert nem így fog fogalmazni, nem ezek után, hanem overall az meg mióta ismerem a gyereket, egy taszító rossz ember, és amiket hallok róla, és ez a legkevesebb igazából, szóval... Én azért akartam, hogy te mondd el ezeket, meg te beszélj róla, és hogy... Mi a fasz köz? Nem más... Vagy azért ebben a témában. De... Nem más pénzéhez van közünk amúgy, ezek a nézők pénze. Ez a nézőpénze, srácok... Full leszarom. Nem. Ez a téma részünkről egyébként le van zárva, itt az igazság, ennyit kellett volna csinálni eddig, Ruben. Nem a szádat járatni, meg sírni, hogy így az Ice nem hív, úgy az Ice nem hív, baszott, hanem mutatni egy kibaszott számlát, hogy a 1,56 forintból, amit te gyűjtöttél, nem akarunk turkálni zsebéből, mert igazából csak nem 500 000 küldtél el. Ennyiről kellett volna egy számla, és leszállunk le a csőtőmöcsátot is, kérek, érted, hogy oké, elment, te abból fizeted ki az izéket, ez már egy emberi dolog, ebbe már nem akarok feltétlen belemenni, de hogy sajnos ez ilyen. És most én megértem, hogy mindenki azt akarja, hogy mi hívjuk fel, és őszinte leszek, hogyha én a ti helyetekben ott ülnék, én is pontosan azt akarnám, hogy hívjuk fel, mert legalább van mit nézni.
van mint csámcsogni, de srácok, azt értsétek meg, hogyha felhívjuk, nézettséget adunk neki, és ebből ő pénzt szed, konkrétan. Pénzt szed abból az ügyből, hogy ő a leukémiás gyerekeknek nem utalt el. Ez milyen emberi értékrendeket feszeget? Tehát, hogy ez szerintem a legundorítóbb dolog, srácok, a világon, és nagyon szépen meg szeretnék kérni mindenkit, hogy nem menjetek át a streamjére, mert konkrétan pénzt csinál belőletek. Ennyit tud az ember. Azért van egy tippem, hogy van egy tippem, hogy anélkül, hogy benézek most a streamjére, nem tudom megnyitni az operámat valamiért, hogy jelenleg is nem, vagy engem néz, vagy téged, vagy pörög a kaszi. Ez 3 opció. De közben háttérbe pörög a kaszi. az biztos. És srácok, tehát, hogy ezért nem akarok én itt kallolni, meg ezt húzni, mert az ember az egész drámából pénzt csinál. Nekünk meg nem éri meg. Hadd mondjam ezt el, hogy itt nem arról van szó, hogy nekem konfliktusom van a Rubennel, és hogy nem merek vele, mert hogyha valakivel van konfliktusom, akkor nyilván leülök vele beszélni. Nekem nincs semmi konfliktusom, az meg egyszerűen alapjáraton nem bírom a srácot, a sztorik miatt, a dolgok miatt, amiket elkövetett a múltban is, és mostanság is. Alapvetően egy visszataszító ember, itt nem arról van szó, hogy nekem konfliktusom van, ő állt bele, hogy akkor én bizonyítgassak, meg ilyenek, itt van, bebizonyítottam, ennyit tudok mondani. Tény az volt, hogy ő azzal vádolt, hogy ő nem küldött semmi pénzt, és hogy igazából ez nem lett kimondva, de ebben bocsánatot kérek, mert ezek szerint küldött pénzt, csak valahogy a nézői pénzéből is. Csak a felét. A fele ment át. Ennyi igazából. Aki meg azt gondolja, hogy most itt módosítottunk e-maileket, meg igazából tényleg nem jártunk utána egyáltalán. Könyvelőket is felhívtunk, utána kérdeztünk, hogy is működik. Mocskos sokat telefonáltunk, meg e-mailezgettünk az elmúlt 3-2 napban, srácok. De hogyha ti ráírtok az alapítványra, ugyanezt kapjátok tőlük vissza, úgyhogy ott a proof. De odaálltunk napi-papi, csak igazából nem mentünk bele egy kalba. Csak egyet kérek, srácok, hogy ne adjátok magatokat annyira manipulálni, hogy ti most tényleg azt higgyétek, hogy én azért nem megyek kalba Rubennel, mert hogy most félünk tőle, vagy bármi, vagy chat. Ruben ebből pénzt csinál. Mi ezt le akarjuk zárni, mert nekünk vannak sokkal nagyobb projektjeink, amikkel foglalkozni akarunk, csak nem tudunk addig, amíg egy ilyen kis pióca, kis kutya ott van a seggedbe, ott fut a seggedbe. És ez csak ennyi. És le lehetett volna zárni ezt az egészet az első ponttól úgy, hogy Ruben mutat mindenre bizonyítékot, de ezt valamiért nem akarta megmutatni senkinek, úgyhogy nekünk kellett utána menni, ki kellett derítenünk, és hát ennyi. Itt az igazság. Ezek után már nem lehet semmit mondani. Kész. Ezt mondom a két okos nézőnek is, illetve mindenki, aki hallgatja ezt, hogy kellemetlen a szitu, tényleg én szerintem Ice ettől függetlenül kérhetsz egy bocsánatot abban, hogyha szeretnél. Én mondtam, hogy bocsánatot kérek. Elég durva dolgot mondtál. Én mondom, hogy bocsánatot kérek azért, hogy azzal viccelődtem, hogy ő nem utalt el a jótékonysági pénzt, el lett utalva ez a pénz, olyan formában, ahogy, de itt az igazság. Ennyit kellett volna neki és akkor beleállni a tettébe. Szerintem itt az idő bejelenteni azt, hogy mire készülünk igazából. Így van. Srácok, most megfognám az alkalmat, hogyha itt néz minket 6000 ember, Rubert nézi, geci tudja mennyi ember, hogy bejelentsük azt, hogy Blacky és én csinálni fogunk egy-egy charity streamet, szerintem nem közösen, mert nekem már van tervem rá, és időpontom is. Nem tudom, hogy te... Szerintem kezdhetjük, amikor azt tudom, hogy te egy hosszabb formában szeretnél ezt a charity streamet, ennek az alapítványnak fogunk gyűjteni, és minden egyes forintot eljutatunk, az összes penit, ahogy az esport egy... Mi ki is pótoljuk, srácok, hogyha le kéne adózni a 40%-ot, ha bár mi nem vagyunk kriptomilliárdosok, de azért van bennünk emberség, meg gerinc. De srácok, bocsánat, csak el szeretném mondani, hogy egy több mint 60 órás charity stream lesz itt a Két Okos csatornán. Nem fogom elmondani még, hogy mit fogunk benne csinálni, de egy több mint 60 órás charity streamet tervezek június 7-től indulóan. Magyarország legnagyobb charity streamje lesz ez, és ennek az alapítványnak fogjuk utalni a pénzt, aki hát ez most megélte ezt a balhét itt sajnos. Így igaz. Úgyhogy ja, srácok, ennyi a vége. Ennyit szeretnék. És ugyanígy ezt hozzátenném én is, hogy ugyanígy az én csatornámon is fog menni. Nyomunk egy charity streamet,
ez nem egy verseny, kiküld majd, meg kiszed majd össze, kicsit úgy jön le, kiszed majd össze több pénzt, mert amúgy teljesen... De mindegy, versenyezzük, hát, chat, mocskos sok pénzt összeszedünk nekik. nem lényegtelen, de amikor beszéltünk az alapítvánnyal, mondtuk nekik, hogy nagyon sajnáljuk, hogy ilyen kellemetlen részbe volt részük, vagy kellemetlen dologba, és felajánlottuk ezt, hogy cserébe, igazából én is úgy is akartam csinálni charityt, itt volt az idő akkor arra, hogy akkor velük lényegében. Ja. Felajánlottam azt is, akkor megkérdeztem a két okost is, most már így hívlak titeket, Ice-t is, hogy ő szeretne, és igazából... Vagy kövi hónapra terveztünk volna egy charityt, egy nagyobbat. Ugyanezt fogjuk igazából megcsinálni, így legalább nagyobb hype-ja van, de most már az is megvan így, hogy kiknek lesz a charity, úgyhogy srácok, mondom, júni lesz, ugye? Júni 7-től indul, 60 órás stream minimum, még azt még húzhatjátok, majd elmondom, hogy mi lesz pontosan, de a leukémiás gyerekeknek fogunk gyűjteni. Itt én nézem a visszajelzést, mindenki azzal vádol, hogy megint a gyávaság, hogy nem megyünk vele beszélgetni, csát. Nem értik, azért, mert elmondom, az emberek drámát akarnak látni. Nem, egyik drámánál se jó az, hogyha valaki csak így idejön, és megmutatja a tényeket, és lezárja a drámát. Ruben az a legjobb abba, hogy szítsa a drámát, még tüzet rakjon rá, de én egyszerűen nem akarom ezt neki megadni, mert ő ebből a drámából pénzt csinál. Ezt nem tudom, hogy látjátok-e, de ebből ő pénzt csinál. Nem csak ez igazából. Kinyeri. Érdekes, amikor Ruben nem vette fel nekem a telefont, akkor azt mondták a néző, jól teszi, hogy nem veszi fel, most meg, hogy a két okos nem veszi fel, akkor gyávák. Kinyeri. Én nem tudom neked milyen telefont nem vettél fel a Rubennek, vagy nem vette fel neked a Ruben a telefont, én nem tudom, de egyet tudok, hogy a Ruben az úgy manipulálja a nézőket, úgy manipulálja neked, mint a szar. Ennyit tudok. Úgyhogy srácok, Renger, most nagyobb proof, mi kell lennél amúgy, hogy tisztán vállaljuk azt, hogy nyugodtan fel lehet keresni az alapítványt, rá tudtak írni, és srácok, amúgy szerintem ne írogassatok neki, amúgy, mert biztos vagyok benne, hogy nem örülnének ilyen e-maileknek, de megmutattuk amúgy konkrétan meg lett mutatva a címzet is, hogy velük beszéltünk a leukemiás.hu alapítvánnyal, és leírták tisztán amúgy, hogy mennyit fizetett. Ha akartok, ráfrissítek amúgy, hogy nincs manipulálva, vagy a faszom se tudja, F12-zve, és kérjétek számon igazából Rubent akkor, hogyha te részt vettél a 2019-es Charity streamen, akkor lehet, hogy te pont azt a dóját fizetted ki. Kinek mi amúgy? Kinek mi szokott lenni streamen? Csak a gyerekeknek semmi köze nincs ahhoz, hogy Ruben 4 év alatt azért beütötte a limitet, vagy akárhány év alatt a 12 millás limitet. Szerintem nem hinném amúgy, hogy ezt össze tudjuk Ruben nem éhezik, azért jól van az öcskös. Azt is elmondanám, hogy ugye minket azzal cinkelnek, meg azzal mémelnek, meg a Ruben is, hogy minket 10 évesek néznek, 11-12 évesek néznek. Erre mit csinál az ember? Tegnap lelövöm a streamet, átmegy hozzá 2000 ember tőlem, feltehetően kiskorúak, és egyből az volt az első dolog, hogy a promó kódját bazd meg mondja, hogy hova írja be a pali. Úgyhogy ilyen ember nem gyerekek, kezem bárcsak az arcától nem, de ilyen, bocsánat. De bírom, na. Levöm a streamet, átrédelem ide a nézőket, úgy mersz velem beszélgetni. Ruben, nem arról, nem kell előni a streamet, nyugodtan szlotolsz, pörgess szét az agyadat. Nem arról van szó, hogy nem merünk veled beszélni, nem tudom, hogy te tényleg ennyire vak vagy-e. Én írtam neked elsőre Discordon, hogy figyelj, beszéljük meg off-stream, mert nem akartam ebbe belemenni már az eleje óta, mert tudom, hogy te ebből mocskos sok pénzt csinálsz, hogy tőlem mennek át a nézők, és előttük pörgeted a kaszinót. És nem akartam azt, hogy az én nézőim átmenjenek hozzád, mert érdekli őket a dráma, és azt lássák, hogy agyatlanul pörgeted a kaszinót. Ezért akartam veled megbeszélni off-stream a dolgokat. De te nem mertél jönni off-stream, csak streambe, azért, hogy kinyerd ebből a legtöbbet contentbe, és ügyes vagy, jól csinálod. De engem ne puncízz, amikor te off-stream nem mersz jönni beszélgetni, csak úgy, hogyha én megígérem neked, hogy bocsánatot kérek streambe. Ne viccelődjél már velem. Felnőtt ember vagy, baszod. Elköszönök közben amúgy. Ennyi ez a téma, nem is fölösleges erről rágni tovább. De ennyi tesó, elmondtunk mindent. Kösz szépen, hogy jöttél, kösz szépen, hogy segítettél ebbe. Le van zárva részemről. Oké. Csók, csumi. Srácok, tényleg én ezt leszeretném zárni. Őszinte leszek veletek,
nagyon nagy személyiségváltozáson mentem át a napokba, nem most, nem az elmúlt 3 napban, inkább azt mondom hónapokba, mikor a Whispertől stb. Kijött. Én nagyon ilyen magamban néztem, és egyszerűen most rájöttem arra, hogy volt olyan, amikor nem mondtam ki a véleményemet, szeretem kimondani a véleményemet, szeretném, hogyha az embereknek nem hazudnának az interneten, és megvan az értékrendem, és megvannak azok a dolgok, amikkel ténylegesen nem értek egyet. És ezeket hangoztatni szeretném a jövőben is, viszont ilyen pitiáner kis faszom drámákba nem szeretnék többet belecsúszni, mert egyszerűen vicc kategória. És szeretnék átlépni egy nagyobb kaliberbe, értitek? Mert olyan terveink vannak a nyárra, hogy nem szeretnénk leragadni az ilyen balhéknál, mint amiben ezek a bohócok belerángatnak, hanem szeretnék foglalkozni ténylegesen azokkal a dolgokkal, amiket mi szeretünk csinálni KDS-sel, és azokra a dolgokra fókuszálni, ami értéket tud adni nektek. Vagy úgy, hogy szórakoztat akár, vagy úgy, hogy valamit tanultak belőle. Nagyon sok tervünk van, és ezekre szeretnék fókuszálni, nem az ilyen pitiáner drámákra, úgyhogy Ruben, nyugodtan még húzd ezt a témát, én leszarom, részemről le van tudva, megvan minden info, megvan minden proof, megszereztem helyetted, amit neked kellett volna csinálnod, utána mentem az alapítványnak, és kiderült az igazság. Nem olyan szarember amúgy, mint aminek a pletykák mondták, mert nekem több helyről jött a fülembe, mondom, nem fog köpni, hogy ő nem utalt el a leukémiás gyerekeknek pénzt. Én ezzel kapcsolatban elsütöttem annól egy viccet, most utána is mentem, elutalta ezt a pénzt, a felét. Ennek a pénznek, ami összegyűlt az ő streamén, a felét elutalta, úgyhogy... Viszont ami nekünk a 60 órás streamen össze fog gyűlni júni 7-én, azt valószínűleg az egészet el fogjuk utalni, úgyhogy nem kell félnetek, hogy a pénzetekből fogom kifizetni az adómat. Pont. Úgyhogy chat, be van jelentve. 60 órás stream. Jaj, ki nyeri? Te balfasz, bazd meg, mennyi szabot küldesz, ember? Jól vagy, tesó? Nagyon szépen köszi a subgifteket. Nagyon szépen köszi a subgifteket, bro. Csókollak. 60 órás stream lesz tovább. Még nem mondom el, mi lesz a 60 órás streambe, de 60 órás stream lesz, gyerekek. Gyere rám! Elkezdődtet a stream, srácok. Le van tudva, pont, kész. Na. Pereket egy kis horror egyébként. Ja, pereket már egy kis horror. Szeretnék, van pár, amit tudod így reagálgatni. Én meg akarom nézni újra. Úgy lehet, nem fogom a Mihály filucásat. De haladjunk tovább. 2 okos kinyeri szponzoráció, W, Ketszi. Na. Én őszintén őken kinyeri, én téged se szeretlek, most kösz a subgifteket, de én amúgy veled se értek nagyon egyet, de azért kösz tesó. Csókollak. Na, oké. Ketszi, tök jobb, meg kifolyik. Hozok egy izét, jó srácok, hozok gyorsan egy... izét. Jaj. Tissút. De jó az meg, hogy nekem betegen ilyenekkel kell foglalkoznom. Azt a kurva. Eszméletlen, chat. Eszméletlen. Hú! Most olyan az ördög pénze? Én nem fogadok el az ördögtől egy fityigget se. Félreértések ne essenek. Ki nyeri az ördög? Ki nyeri, visszaküldem a subgifteket holnap. Na. Jól van. G to the motherfucking G, ahogy Chris Advice mondaná. Kösz szépen mindenkinek, amúgy csókolok titeket. Kezem, edzésen voltam. Helyén lett kezelve, mondjuk szerintem így is sok figyelmet kapott, de le lett zárva az a lényeg. Túl sokat. Ne tudjátok meg, bazeg, hogy az elmúlt 3 napban bocskos sok pénzt kiszedett szerintem a faszi ebből a drámából, úgyhogy jól csináltam úgy. Istenem. Csak hát ki mit engedhet meg magának az embersége, mit enged. Na mindegy. W. Nézzük.
Jól vagytok amúgy ezen kívül? Itt most már azok, akik itt most már remélem csak azok maradtak, akiket szerettek. Gyerekek, ez nagyon. Hú, ezt azért megnézem. Én ezt azért megnézem, chat. Ezt azért megnézem, érted? Érdekeljetek be a streamet nézni, a Twitch eddigi legnagyobb balhé lesz. Előkaptam minden bizonyítékot. Úristen, geci. Úristen, az meg mit tudhat? Hú. Nem kell szabolni. Amikor valaki kétokos rajongó, vagy csak önmaguk. Na várj, akkor most 3 dolgot megprítelek, jó srácok? Nem, amúgy, actually, amúgy... Ő egy normális lánynak tűnik. Ő csak nem szeret, bevallom. Mindenki hangoztassa a véleményét szabadon. Én ezt támogatom. Hív. Ezt fogjuk csinálni, Ruben, tényleg? Tényleg ezt fogjuk csinálni? Tényleg ezt fogjuk csinálni? Mikor jön el az a pont, amikor végre nem adok neki figyelmet? Hogy tudnám azt megcsinálni, hogy nem kap az ember figyelmet? Tehát hogy írtasz ki egy gyomot? Hogy kell kiírtani egy gyomot, egy piócát? Hogy kell... Tesó, esküszöm, csinálok egy jótékonysági streamet, bazdmeg a ráknak a betegség eltávolítására, hogy feltalálják, bazd meg, mert ez így egyszerűen eszméletlen. Én már letudtam. Tehát itt ennyi az igazság. Miről lehet még beszélgetni? Hagyj élni, ember! Jó, pörgesd a szlotot! Ez az. Balfasz. Hát hadd csináljuk már a dolgokat, bazd meg! Mi a faszom ez? Ember! Jó, ilyeneket ne küldjetek be nekem, ilyen Chat, mondtam már, Wattpad nem lesz baszott TikTokba, meg ne menjenek át a Wattpadok. Kétakos újságba, 2023 nagy magyar Twitch körkép. Mi a fasz? Ez milyen újság, chat? Esport 1. YouTube, Facebook, Kik, TikTok. Ha éli videózásról van szó, akkor még mindig a Twitch az egyedülalkodó Magyarországon. De miért? Kell külön fogadni. Amúgy szerintem nem csak a Twitch szédülöm. Mármint, hogy szerintem amúgy bárhol lehet streamelni, csak úgy kell felépíteni. Tehát, hogyha mondjuk szerintem mi YouTube-on streamelnénk, akkor még nagyobbat mennénk, mint Twitch-en. Nem tudom. Szerintem azért a Twitch az nem meghatározó a platform egy streamernek. Tehát, hogy a streamerek azok így vannak, a platform az nem meghatározó. Én nem merem ezt a szobát többet nézni, ez a nő mesztelen volt. Keci! Nem az volt. Fura így váltogatni. Keci! De chat, mi ebbe fürödtünk, nem? Hülye, mi ebbe fürödtünk. Bazd meg! Jó, én elmennék amúgy még egyszer ide. Most ezzel nincs semmi baj. Mi a kedvenc színed? Ezzel nincs semmi baj. Nem a narancssárga? Akkor újpesti. Lefőttél, kölyök? Jó van, tesó. Jó van, tesó. Itt teszünk mi. Az a jó baj, hogy ezek nem hatnak rajtam. Tehát azt nem tudjátok elképzelni, hogy bazzeg én miket látok magamról. Olyannak érzem magam, bazzeg már, mint ilyen golyóálló lenne a bőröm. Ajajajajajaj.
faszom ez, bazd meg? Mik ezek? Mik ezek a szali? Semmi jó nincs beküldve ide. Hopp! Bazsika, mi a fasz csinálsz? Csak tudjátok mi ez a Zord projekt? Tudjátok mi ez a Zord projekt? Bazd meg! Ezt lehet nem kell tőle megnyitnom. Ezt nem én basztam el, Balázs. Ezt most, de nem én basztam el. Ez most, de nem én basztam el. Ebből a klipből indult. Na, itt nincsenek jók. Chat, ide amúgy olyan... Az elmúlt 3-4 streamben nem voltak itt jók. Olyan dolgokat kell ide beküldeni, srácok, amire reagáljak be, amiről lehet beszélni, ami témaindító, srácok, ami témaindító. Témaindító dolgokat. Bazd meg. Nem látok semmit, az a baj. Egyszerre. Kell egy második monitor. Kell egy második monitor. Így. Arra nézem a csetet. Most írjatok? Mi van? De mit csinálsz streambe? Szia, ne haragudj, ez nem számít rágalmazásra, amit esetleg ma itt éppen csinálsz. Rágalmazásnak, tesó? Az alapítványtól tényeket közölt az alapítvány velünk. Ez ennyi. Itt tények vannak, nem rágalmazás. Van valami, amire lehet reagálni? Az már egy éves, chat, az már egy éves. Őszinte leszek veletek, készülni szoktam a streamekre, a mai streamre ezzel csak ezzel készültem. Mai streamben csak az első 1 órával készültem. Ki szoktuk válogatni előtte a videókat Krisszel, hogy mire reagáljak, és hát Krisz inkább, de mai streamre nem készültem semmivel ilyen téren. Ha igazi dinoszaurusz cápát keresel, akkor bemutatom neked a szimpatikus galléros cápát, aminek angolul csak kellett rá készülni, az biztos. Ami szó szerinti fordításban egy-két nap beszélgetés, amúgy nem volt olyan nehéz. Maradt fent, szóval elmondhatja magáról, hogy túlélt legalább egy világégést, amitől még saját magának is leesett az álla. És azért, mert ilyen régről maradt fent, ezáltal az egyik legprimitívebb cápafaj is, szó szerint képtelen volt haladni az árral. Például a földi élőlények... Eddig nem volt veletek nagy bajom, de most lettél kisgyerek, újra szememben pedig volt egy-két jó kommunikációt a fiatalok fele. Mondom ezt úgy, hogy Rubentől is undorodom. Zsombi, kifejted nekem, megértelek, de ebben nem nagyon mondtál semmit. Közül neki van a leghosszabb emésztési ideje, 3,5 évig emésztgeti a gyomrában. Peti, csírd be át a címet, kajakát most azért. Az ugyebár Tatooine-i állampolgár. 1000 éven keresztül fog emészteni. Nem kell bannolni amúgy senkit ezért. Problémái lehetnek. A galléros cápa a nyílt óceán sötét mélyénél, a hímek 1, a nőstények 2 méteresre nőnek meg maximum, átlagban meg kb. Ekkora az egész. A mindig mosolygós, pozitív cápusnak 300 befelehajló tűhegyes foga van. De ezektől a fogaktól nekünk nem kell tartanunk, mert az emberek nem szoktak találkozni vele. Good like. Amúgy is bénák úszásban, és a harapásuk is csicska. Nem is érteni, hogy élhették túl a dinoszauruszokat. A száját hatalmasra ki tudja akasztani, hogy egyben nyelhesse le a tintahalakat meg a kisebb halakat. Még a gyenge állkapcsa is csak pont arra elég, hogy tépőzárként tapadjon rá a tintahalak testére. Fishermen pulled this particular frilled shark up from a depth of about 5. És azért, mert ilyen régről marad fent, ezáltal az egyik legprimitívebb cápafaj is,
Szó szerint képtelen volt haladni az árral. Például Mi van a földi Jabberrel? élőlények közül neki van a leghosszabb emésztési ideje, 3,5 évig emésztgeti a gyomrában a kajákat. A sarlacot nem veri, de az ugyebár Tatooine-i állampolgár. 1000 éven keresztül fog emészteni benneteket. Gyomorsav problémái lehetnek. A galléros cápa a nyílt óceán sötét mélyénél, Jabber. a hímek 1, a nőstények 2 méteresre nőnek. Mi van Jabberrel? $150 küldött Jabber? Kamu. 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 Bro, what did you do? What? The chat writing me you sent $150 or something. Yeah, bro, szeretlek. Just show love, man. Köszönöm, I guess. Thank you, bro. Thank you. Love. Stay with it, man. Relax, stay with it, homie. Stay with it, dog. You watching the stream? Of course I'm watching this. Look at me, look over here. Yo, I love that, bro. I love that. You're in with call with Pablo, right? Yeah, he told me yesterday. I'm down, dude. Let me know what's happening. I'm with you, whatever, bro. Would you be down for a rainbow 1v1? Most? No, not now, bro. Not now, bro. Next week. Do you think I should call Ruben? That's so you should call whoever you want, man. You know Ruben? I have no idea ki a Ruben. Felhívja Rubent, igen vagy ne, te döntöd el. Ki a Ruben? Mit csinál a Ruben? Ruben is a gambling streamer, you know. He gambles and now he's beefing with us. Should I call him? He's calling me right now. He wants to talk. Talk with you? So talk to him. Tell him nem félek. Tell him. Yo, okay, I answer, right? Okay, bro. I answer. If you say I answer, you just sent me 150. I answer. Okay, I made money today. Thank you. I love you forever, man. Stay with it, brother. Bye. Na. Jó, felhívjuk, beszéljük vele, tudod, ha már az öreg Jabber azt mondta, akkor beszéljük vele. Jabber, kérdezd meg, miért küldött pöcsös képet fiatalkorú lányoknak inkább. De azt nem fiatalkorú lányoknak küldte a pöcsös képet. Most ezt valaki írja le nekem, mert nem tudom. Igen? Bazd meg. Bazd meg, akkor lehet. Na gyere, Ruben! Na, szia! Szia! Mi újság van? Hallottad, tesó? Hallottad? Ezek szerint hozzá nem... El szeretném mondani, meg szeretnélek kérni, hogy mondd el a te nézőpontodat is. Én pedig meg szeretnélek kérni arra, hogy mondd el a vádpontokat, én pedig bebizonyítok ellened mindent. Mit szólsz? Tesó, annyit mondok neked, beszéltünk az alapítvánnyal, te Tudjátok, 580 000... Mit? Tudjátok, miért beszéltetek velük? Na miért? Engem megkérdeztek, egy alapítvány nem adhatja ki ezeket az infókat, tegnap szóltak nekem, még tegnap előtt. Mondtam nekik, hogy nyugodtan. Erről is van proof, de semmi baj. Igen, kevesebbet küldtem, igaz? Ez a problémád. 580 000 forintot küldtél, 1.050.000 forint helyett. Ez a probléma. $2000 küldtem. Mit gondolsz, miért lehet ez? Képzeld el, gyűjtöttél már valaha bármiféle alapítványnak? Igen. Hozzád ment egyből, vagy az alapítványnak? Hozzám. Na, és sőt, utána nem is tudtuk egyből elutalni, mert a PayPal még befagyasztotta, nekünk volt egy ilyen sztori ebből ugyanúgy. Rendben, akkor kérlek mondd el a nézőknek, hogy például $1 esetén mennyit kapsz meg a PayPal-tól? Fingom nincs bár, megnézem, hogy Jabbertől mennyi jött most. $150. Úgy van, hogy 30 cent plusz valahány százalék. És azért jól tudjuk, hogy egy ilyen jótékonykodási streamnél nagyon sok a minimum donate. De azt akarod mondani, hagyj állítsalak meg, Licces. Azt akarod mondani, igen? Nem, azt akarod mondani, hogy levont annyit maga a PayPal, valamint neked annyit adózat kellett, hogy ennyi maradt összesen. Ezt akarod mondani most? Tudod-e, hogy működik az adózás, hogy működött az adózás Katába, Álfakörösbe voltam, segítek. Nem tudom, ti miben vagytok, hogy adóztok? Mesélj röviden erről, hogy nyomjátok az adózást. Egyénibe. Alanyi. Egyénibe, aha. Még 25 év alatt vagyunk. Neked szerintem tudnod kell,
hogy van-e bármiféle annak a Katárban, ugye 2019-ről van szó. Tudsz erről a 12 milliós limitről, stb. Igen, utána néztünk könyvelőkkel. Én annyit tudok, hogy 12 millió forintot meghaladó összeg után kell 40%-ot fizetned. Igen? Az az adó egy éves távlatban, mivel valami ilyet mondtak. Tehát vagy megválaszoltad magadnak, elment a 40% és elment tranzakciókra, és Ruben, 1700 valamennyi jött össze, és én fölfele kerekítettem. Ruben, nagyon király vagy, nagyon jó vagy. Gratulálok. Igen? Ide figyelj. Mondjuk azt, hogy te nem éhezel a hó végére, azért van pénzed, nem? 5 éve volt, Ice. 5! Igen, 5 éve, és negyedik hóra betelt neked az adókereted a 12 millió forint. Most nem akarok a zsebedbe turkálni, tesó, de nekem csak azzal van, oké, akkor azt csinálom, nekem csak azzal van a baj, hogy neked küldtek 1 millió forintot, te a felét küldted el. Elküldted? Igen. Tényleg? Tehát, hogy az, amit mondtam, hogy nem küldted az adománypénzt, az nem igaz így, ilyen formában. Elküldted, csak szerintem emberségesebb lett volna, hogyha ezt kipótlod. Nem tudtam akkoriban még így megtenni, kurva sok mindenre gyűjtöttem. Ezt előre jeleztem nekik, megvan az e-mail előre, felolvasom esetleg neked. 2019. április 5, majdnem 3 héttel az adománygyűjtés előtt szóltam nekik erről, és megkértem őket, hogy járjanak ők utána. Azt mondták, hogy nem tudok elszámolni az adóval, ezt nekem kell megoldani. Ezért szóltam nekik előre, itt van az e-mail előttem, elföltözöm neked nagyon szívesen, itt van az e-mail előttem, ha akarod, felolvasom. Mindegy. Ez előre olvasd fel. Rendben. Most nem akarok rámenni a streamedre. Mivel a 12 milliót átléptem, bocsánat. Szóval, azért írok önöknek, mert egy hónapon belül valamikor, április 20 és május 11 között szeretném felajánlani az aznapi adásom teljes bevételét önöknek. A célom 1 millió forint, de mivel minden pénzem a nézőimből van, így rajtuk múlik az egész. Fontos, hogy mivel áfakörös vállalkozó vagyok, így a bevételem 60%-át tudom majd csak elküldeni, ugyanis le kell adóznom a 40-et. Hisz a nézők beküldik a Twitchnek a pénzt, az oldal pedig... Ezt újra, tesó, nem figyeltem, olvastam. Az előző mondatot fontos, kérlek. hogy mivel áfakörös vállalkozó vagyok, így a bevételem 60%-át tudom majd csak elküldeni, ugyanis le kell adóznom 40-et, mivel az éves 12 milliót átléptem ebben az évben, hisz a nézők beküldik a Twitchnek a pénzt, az oldal ennyi, csak hogy szóltam nekik. Ezt mondtuk előre. Is, oké, és én beszéltem velük telefonon, mondták, hogy tényleg szóltál nekik, én mondtam, hogy jó, oké, lebeszéltük velük, mindent tudok, amit mondasz, tudjuk, értjük. Akkor nekem csak annyi, nem, mondtam, annyi az emberséggel van itt a probléma nekem, hogy kipótoltad volna azt, amit az emberek elküldenek neked, mert szerintem ez így korrekt. Nekem szerintem ez így korrekt, és ebbe különbözünk. Én $2000 többet küldtem, mint mondjuk valaki más. Ami bejött hozzám pénz, ami nálam maradt a kezemben, azt mind 1-től 1 centig, nem hogy beadtam nekik, fölkerekítettem $2000. Mi a kérdésed? Hogy esetleg még gyűjtök, és még a sajátomból pakoljak be 5 évvel ezelőtt? Most komolyan... Nem, most már nyilván nem. Most már nyilván nem. Oké. Még valami? Mert előszedtem, én tudtam, hogy mibe mentek bele. Nagyon jól előszedtem a bizonyítékokat, hogy mennyit kerestem, minden megvan. Az de akkor miért kamusztál, és miért tetted ki másé az e-mailt? Miért írtad át az Instagramnak? Mert megvártam, hogy belerohanjatok, és kurva vicces volt. Ez rohadtól beégtetek. Baromira beégtetek. Beégtünk, igen, oké. Beégtetek. Én kicsit máshogy látom a dolgokat. Egyébként te ügyesen csináltad, tehát gratulálok le a kalappal. Miért írtad át az Instagram posztodnak a leírását? Nekem ne azt mondta, hogy belerohantunk meg a faszom tudja, nem pillanat, hanem válaszolj a kérdésemre. De előbb elfogadod-e, hogy akkor az utolsó 1 centig elküldtem azt a pénzt, ami nálam maradt a kezemben nekik? Ezt elfogadod, vagy sem? Adózatjáztottad, leadóztad meg, oké, elutaltad. Oké, akkor ezt elfogadod. Oké, kövi kérdés, csak ne legyél ideges, nyugi. Ja, nem idegeskedek itt egyébként. Miért hazudsz a nézőknek? Miért mondod azt, hogy te 1 milliót utaltál akkor? Tehát azt mondtad a 3 nappal ezelőtti streamben, van klip, hogy 1 milliót elutaltál. 1 milliót utaltál, ezt mondod. Uram, elmentem az OTP-be, 1 milliót utaltál, baszki, és csak hogy 580 000-et láttak, te ezt mondtad. Akkor miért kellett hazudnod, hogyha ennyire nagy játékos, hogy meg kijátszottál? Ideges, de nekem kéne idegesnek lenni, nem? Hiszen most te kérdezel. Szóval, elmentem az OTP-be, mert ez 5 éve volt. OTP-ben nem lehet visszanézni, 4 évre visszamenőleg csak. Ezért nem hiszem. Na figyelj, el tudom mondani? Nyugodtan, vagy csak PayPal-on utaltad, nem értem az OTP-t. 5 éve volt.
Nem emlékeztem, hogy hol küldtem. Ezért elmentem az OTP-be, ahol is ott volt, hogy ahogy nincs ott az utalás. Ezért gondolkodtam, hogy mi lehet még, és a PayPal-on, illetve Gmailen kikerestem, ahol meg is lett. Kurvára nem emlékeztem, hogy nem OTP-n küldtem. Ha most ezen ver a víz, 5 éves, sajnálom nem Ember a emlékeztem. víz, ide figyelj, még egy kérdés. Igen? Miért leachelted a nevünket 3 napig, ahelyett, hogy akkor, ha emlékeztél rá, hogy PayPal utaltad, csak visszagörgetsz és bemutatod, hogy elutaltad azt az 580 000 forintot, amit helyetted nekünk kellett kideríteni. Nem lett volna egyszerűbb csak megmutatni az utalást? Ice, nem, én veled akartam megbeszélni. Itt Én a is proof. veled akartam Kurvára megbeszélni, nem, csak nem off-stream, tudtalak most elérni, ne elértem, hazudj! Itt a teljes beszélgetésünk, nem mer hazudni. Én is megmutattam, hogy nem hazudok. Oké. Írtam Oké. neked, hogy Igen, akarsz-e írtál, beszélni, itt írtál. vagy nem. Megmutatom Igen. a beszélgetést. Mit írtam erre? Meg én is épp mutatom. Na, Nyugidesség. nézzük. Írtam neked, hogy akarsz-e beszélgetni, és erre te utána azt írtad, hogy abban az esetben beszélek veled off-stream, amiben bocsánatot kérsz a következő streamedben mindenki előtt. Így van. De igen, de hogyha egy ilyen Abban az gyanúja esetben, van, ha bebizonyosodik, hogy rágalmazol. Abban az esetben. ha nincs semmi proofod a rágalmazásomra, Igen, be is lehet, igen. hogy ez így fel és így bizonyos, de nekem ne feltételed, érted, én csak fel akartalak hívni téged. Vár, de meg vár. ezt kibekkeled azzal, Oké, akkor elmondhatom adsz egy percet. Akartál velem beszélni. Én úgy szerintem úgy fair, ti szeretitek a drámát, streamben kezdted el, akkor vigyük végig streambe. De semmi baj, nem akarsz belemenni, mert tudod, mi lenne. azt mondod, hogy végig. streamben kezdtem el 4 hónapja. Tudod, de figyelj, tudod miért most lett fölhánytorgatva? Őszintén tudod, vagy nem? Mert elküldtem neked, láttad, de most le nem Miért? Mert Tudod? az a 20 néző streamer beszélt róla, 20 és ennyire néző magadra streamer, vetted? nem. Ő ki? Igen. Igen. Ja, hogy ő ezt senki, mert őt nem nézik. Ez a baj nálad. Ne hogy ezt nálad, hozz ki, ne ez ezt a hozz baj. ki ebből, De kérlek. ez most, ezt mondtam. Ne ezt hozz ki ebből, légy szíves, ne forgass ki a szavaimat, jó? Rendben. Ne forgass ki a szavaimat, Akkor ő a szemedbe egyenlő velem, igaz? Meg veled, igaz? Igen. Na, akkor mi a probléma? Az, hogy ő streamben beszélt a nézőinek arról, 90 nézőnek egyébként, azt mondták, Jaj. streamben beszélt arról, hogy én megloptam egy alapítványt. Ha csak egy embernek streamelt volna, akkor is felgöngyölítettem volna. Mert bocsánat, hogy ezt mondom, volt olyan buta, mint a Blacky, hogy elhitte azt, amit mondtatok, és de higgy el, de az, hogy tényként beszélnek róla streamben, az baromira nem oké. Szóval a lényeg annyi, hogy azt mondtad, hogy nem akar streambe. Streambe kezdted, nem akartad ott folytatni, legyen. Belementem azzal a feltétellel, hogy megbeszéljük 1v1 off-stream, és ha én bebizonyítom, hogy rágalmazol, akkor kurvára kérjél bocsánatot, és te ebben nem mentél bele. Itt te nem akartad a beszélgetést. nem láttam, hogy te ezt le akarod zárni. Tehát ember nem látod, hogy mit csinálsz. Mondtam, Konkrétan hogy 3 beszélek napig veled 1v1. 3 napig leachelted a témát. De Tegnapi itt a streamedben beszélgetésünk. 5 percig loopoltad, hogy na, ír az Ice, nem? De itt a beszélgetésünk, hogy én le akartam zárni off-stream. Erre miért nem mondtad azt, hogy beszéljük meg? Mondd meg mindenki előtt, mert én tudom nagyon jól. Azért nem akartam ezt... Mi? Mit tudsz? Igen. Mondjad. Abban az esetben De beszélek egy veled ideges. off-stream, amennyiben bocsánatot kérsz a következő streamedben mindenki előtt, ha nincsen semmi proofod a rágalmazásodra. Igen. Én ha hazudok valakiről streamben, és kiderül, Én nem, hogy hazudok, én nem rágalmaztalak engem, ez az egy zavart ebből az egészben, hogy Aha. itt te puncisztál le Jó, minket, én ebből azt láttam, hogy te puncisztál le minket, én nekem volt egy 4 hónapos klip, amiben ezt mondtam, amit ma az összes tényt kitelegettünk róla, és te feltételeket állítasz elém azzal, hogy beszéljünk. Ember, nálad hány éves vagy? 20. 20 évesen, ha te streamben megvádolsz valakit, egy rohadt, ez baromi durva. Ennél durvább a pedofília, hogy megölt, ez egy durva dolog. Hogy beteg gyerekektől lop egy streamer. Ha bebizonyosodik, hogy hazudsz, nem az az első, hogy bocsánatot kér streamben, nálad ez nem alap, ezt most tudnom kell a választ. De mi lenne az alap? Nekem az lenne az alap, hogy te transzparensen kommunikálod a nézőid felé, meg mindenki felé, hogy mi a helyzet. Nem az, hogy bekkeled az egészet, és egy beefbe áttolod, ahelyett, De nem tudtalak elérni, hát nem írtál vissza. Hogy mutassam meg? Jó, hát bazeg, a streamben, ha nem tudsz elérni, akkor streamben mutassák a proofot, te akarod streamben. Akkor miért hazudtad azt tegnap streamben, hogy lelövöd, és utána beszélünk este? Én direkt láttam, hogy elkaptam este streamben 8-kor, hogy épp gépelsz, majd inkább nem írtál. Nem tudtalak elérni, állsz nekem, ne gyere azzal, hogy én nem akartalak elérni, mert itt van minden előttem. De te hazugságokkal próbálod magadat Mi? Most itt mit hazudok? Meghallgatom, mit hazudok? Na, mi a hazugság? Pontosan ezért nem akartam egyébként veled kalba jönni.
Na, de mi a hazugság? Meghallgatlak. Ígérem, nem szólok bele. Mit hazudok? Ezt mondom, tegnap hazaérek, és ezt hallom Discord kalba, hogy azt loopolod, hogy az Ice megint gépel. Na, hopp, most talán Én bemutattam, hogy gépelsz. Nem így volt? Hazudok, hogy gépeltél? Mert megvan a klip. Gépeltem? Gépeltél. A klippet. Streamben, kérdezzük meg a nézőket. Tehát most... Figyelj, kibelépkedtél Discordon. A tegnapi utolsó 1 órám, jó, már keresi tájra, az utolsó 1 órám abból állt, hogy láttam, hogy kibelépkezd. Tehát most várj, te azt akarod nekem beadni, hogy ezeket az üzeneteket nem láttad, vagy direkt nem akartál írni? Akartam írni, csak szerettem volna bizonyítékot. Érted? És az egészet lezárni. Figyelj, és itt a bizonyíték. Ha valakinek 5 millió mondatot, ha te írsz valakinek ennyit, mint én, és nem válaszolsz, akkor neked mit küldjek, ha leszarsz? Ha még arra se írsz vissza, hogy most beszélgetünk? Fú, bazd meg, látom, tényleg nem értem, amit beszélgessünk róla. Blacky szerinted nem patkány, mert kaszinó streamel? Az oké? Mert amúgy azt mondtad, aki kaszinó streamel, az egy utolsó patkány, és elfogadja az ördög pénzét. Nem, tesó, neked az egész contented a kaszinót, azért van egy kis hogy Blackynek ugyanúgy nem... értem. Hogy mondjam végig, értem. Okay. Blackynek ugyanúgy azokat a kaszinó streamjeit, érted, nem támogatom, nem küldöm oda, nem is... Bazd meg, Blackyvel együtt vagyunk ebbe az egészbe. A PSG oglis inkább, amit felhoztál, az egyébként, mert vele egyébként még jóba is vagyunk, úgyhogy barátok IRL, a Blackyvel is jóba vagyunk, de a PSG oglis inkább a furcsa, Igen? A PSG oglis inkább a furcsa. Itt a lényeg az, hogy Ogli mást is nyújt azon kívül, hogy kaszinózik. Te nem. Oké. Tehát akkor a te értelmezésedben egy utolsó patkány, aki csak kaszinó streamel, de aki mondjuk 70-80%-ban az oké. Ez igen vagy nem? Nem. Ezt mondtad most. Oglinak a streamjével nem is értek egyet egyébként. Oké, csak hogy engem lepatkányoztál, mert elfogadom az ördög pénzét. És de csak így lehet lezárni. Tehát akkor Blacky pont annyi kaszinót nyom, hogy még nem patkány, viszont én már többet nyomok, én ugye kb. Csak azt nyomom, így én nem férek bele a keretbe. Igaz? Te sehogy se férsz bele, te soha keretbe, semmilyen keretbe nem férsz bele. Ez szép magyarázat. Nem. De a gaminátor belefér? A cséládanyítások beleférnek? Beszéljünk a gaminátorral, meg a cséláddal? Beszéljünk a gaminátorral. Jó, beszéljünk a gaminátorral. Mondd el a véleményed. Hallgatlak. Hát elég durva, hogy tegnap letöröltétek a videót stream közben, nagyon, az szép volt, le van mentve. Ja, felhívtam a gaminátor a legutolsó oldal, amit, tehát az soha, azt a legputribb, be tudsz fizetni bármiféle KYC nélkül, de soha nem tudsz pénzt kivenni. Ez oké? Nem oké. A gaminátor az ténylegesen a legundorítóbb dolog. Ezt már én is elmondtam, KDS-sel ezt megbeszéltük, én elmondtam neki, hogy ezt a videót, amint lejár ez a szerződés, amit ő elfogadott, szedje le, nem nézett utána, én lebasztam, ezt a chat pontosan tudja, és azóta nincs is egyébként ilyen. De úgy utána ő tegnapi napig fönnmaradt a videó? Unpublished-ban volt fent azért, mert a szponzornak még valahogy meglegyen, de elmondom neked, KDS-el az egész balhénkról, meg vitáról, meg semmiről nem tud. És annyit látott, hogy linkelgetik, meg a faszom tudja, meg ilyen üzenetet kapott, olyan üzenetet kapott, tegnap felhívtam, és leszette. Ennyi. Én nem tudok az ő cselekedeti... Tehát azért volt unpublished, hogy meglegyen a gaminátornak, és ez pont tegnap járt le, és most már le lehet törölni a videót. Nem pont tegnap járt le, csak mondom, elkezdték linkelgetni, stb. Meg nem tudta, hogy milyen dráma van, nem tudta mit csinálni, és letörölte. De most ezzel nem tudsz izélni magadat most, jaj, igazolni, hogy ti meg gaminátoroztatok, jaj, az ennyivel rosszabb, mit tudom én, holott te meg 024 ezt nyomod. No, de én rájöttem, hogy nálad az a baj, hogy aki csak azt nyomja, de hogyha mondjuk 50%-ban nyomod, az nem csak az a baj, mindenhogy elítélem. Minden a baj. Az elvárokat is, igaz? Azt hallottam. Ugye? Az elvározást is elítéled, és jobban büntetnéd, igaz? Tesó, nyugi, igen. Na, aha, de hogyha a spanod nyomja a promót, az oké. De hogy chilleljek jobban? Milyen spanod nyomja a promót? A Silló nem a saját elvárját promóztatja a gyerekével, az belefér? De, volt olyan is egyébként, igen, volt olyan is. És ő így nem patkány? Nem fér bele, nyilvánvalóan, de nem fekete-fehéren kell látni a világokat. Tehát oké, hogyha valaki csinál, most mit tudom én, a Silló az elfbárokat promótál, meg abból van pénz, hogy befektetett egy olyan cégbe, attól
hogyha már összebarátkoztam vele, és utána ezek itt vannak, akkor nem fogom. Ja, hogy oké. Tehát ha velem összespanolsz még a kasszi előtt, akkor most jó arc lenni a kasszi mögül, mert egy patkány vagy igazából. Tehát ez a beszélgetés semmi értelme, nincs, sehova nem jutott ez a beszélgetés. De van érve. Csak oda jutott ez a beszélgetés. Csak oda jutott ez a beszélgetés, hogy megint megkaptad, amit akarsz, megint le tudtad ebből szedni a kis figyelmet, megint megszeded magad, mert pontosan tudja mindenki, hogy te ebből körülbelül mennyi plusz pénz az a mai nap szerinted neked? Na, hogy van itt a pénz? Nem tudom, hogy vannak ezek a kaszinó szponzorok egyébként. Nekem a Blacky mondta, hogy nagyon sokat számít nekik a pénz, vagy a nézettség. És a következő díletbe valószínűleg nagyon jó lesz majd ez mert a nézettség után fizet egy kaszinó. Hát nem tudom, nekem a Blacky ezt mondta. Én nem értek a kasszíróhoz, nekem a Blacky ezt mondta, de egyszerűen nem akarok neked figyelmet adni, ezzel le is szeretném ezzel a kallal zárni ezt az egész vitát, jó? Szeretném, hát lezártuk, én most köszönöm, hogy tisztáztad. Rajtam. Én köszönöm, hogy befejezhetjük, hogy érted, de mit akarok mondani? Igen, a jövőben 12 évesek nem tudnak beregisztrálni ide, ez fontos. Meg befizetgetni, inkább az. Hát figyelj, valami van, tesó. Én őszinte leszek veled, nem értek ez a világhoz, tehát itt full vakon vagyok. Én megnéztem nektek a vitátokat a Goguval, és ott azért elég erős érveket hoz fel ez ellen. Azt sem most láttam, nem tudok erről mondom így, de... Na, figyelj, fogjuk rövidre, mert úgy hallom, már le akarod zárni. Röviden. Le szeretném zárni, de én már leszerettem volna ezt zárni, már nagyon... Részemről az utolsó rész. Röviden, aki lemaradt volna. Tudom, káros vagyok. Jó, ezen túl vagyunk, bevalljuk. Röviden, rágalmaztál streamben, hogy nem fizettem ki a pénzt, nem küldtem adományt. Ezt akkor visszavonod? Beismered, hogy minden centet, ami a kezembe maradt a végén, elküldtem? Beismerem köszönöm, azt. Ennyit szerettem. Nem köszönöd, semmit nem köszönöd. Beismerem azt, hogy az 1.058.000 forintot, amit neked a nézőid elküldtek donációba, annak a felét átutaltad. Mert mennyit kellett leadóznom? Mit mondtál? 40%-ot mondtál? Már, tesó. Most mondtad az előbb. Hát nem tudom, figyelj, nagyon remeg a hangod, zárjuk röviden. Nem remeg a hangom. Én hagyom azt, hogy te végig befejezd. Én elmondtam mindent, amit szerettem volna. Mondjad. Még lezárattam akkor egy utolsó? Ezért mondtam, hogy mondjad, ezt jelenti a mondjad. Köszi szépen. Most már azért van pénzed, érted? Nem úgy, mint 5 éve. Akkor utald már nekik még a maradékot. De hát amennyi jött, én elküldtem. Ha te adsz nekem utald már még 1000 forintot. Utald már még a leukémiás gyerekeknek még azt a 400 000-et. De milyen, uram? Nem, azért nem, mert... Csak úgy szipla jó tettből, hogy legyen egy kis ember, egy kis jó tettből. Na. Kis ember, aha. Figyelj, Ice, én idén több mint 20 millió forintot osztottam ki. Nekem annyi nincs, tesó. Nézőimnek. Az nem értek minden. De nekem te ne pattogjál, hogy én kinek mit fizessek. Én biztos vagyok benne, hogy jóval több helyen jártam, mint te. Te vagy a Justice, értem? Rendben van. Tesi, hallod? Jó utazást, csókollak. Szevasz. Fú, gyerekek, remélem ezzel le lehet zárni. Boldogok vagytok? Boldogok vagytok, srácok? Ez méltó lezárása volt szerintem a történetnek. Most már mindenki látja, hogy milyen Ruben igazából. Tehát a faszinál szerintem jobban. Tesó, nem ismerek olyan embert, aki jobban manipulál bárkit, bármit a faszinált. Eszméletlen a bittyom. De tényleg jól csinálja. Nagyon kemény. Na mindegy. Mit néztünk? Mi a véleményetek? Kíváncsi vagyok. Ez hogy el? Én ezt nem értem. Ezt valaki magyarázza meg nekem. Na, itt egy az első hosszabb üzenet. Konkrétan manipulációból élsz, ember. Mesélj róla. Mi van? Mikor? Csak ne felejts el charity stream után te is legalább 1 millát a saját pénzet hozzáadni, mert nem tudod, hogy Jó, én nem tudom, hogy titeket tényleg hogy tetszett meg azzal, hogy a pénzetek felét az már nem lett elküldve, de hogyha nektek ez így jó, arról én nem teltek, chat. Ha nektek ez így jó, arról én nem teltek. Figyeljetek,
Én mondom nektek, júni 7-én mi nyomni fogjuk, és ott pontosan az az összeg, ami mutat, hogy el van küldve, és amit az eSport 1 leír, hogy minden pennie megy tovább az alapítványnak. Életem legnagyobb Az mínusz a 1 milliót Hafer Evre előre fizettem, de annak vala az chat- egynek H ez az utolsó nap. Egészség. Annak chat minden egyes pennie tényleg el lesz utalva, úgyhogy ennyit tudok nektek biztosítani. Ennyi biztosítékot kaptak. Aki csalódott bennem ezek után, azt őszintén nem értem, de remélem, hogy meg fogom tudni érteni a napokban. Meglátjuk. Most majd beszélgetek stream után pár emberrel, akik ezt így nézték, és kikérem a véleményüket nekik is. Komoly volt. Tesület a PayPal-ból 70%-ot kapsz megválogatás, és adom 40% számot ki. Tudom, hogy csak angol tanár vagy, de ott a számítógép létszője számolt ki. Aj. Hát ez gáz. Ez gázos. Jól van. Figyeljetek, én megtettem mindent. Én őszinte leszek, megtettem mindent. Én megtettem mindent. Ha ezek után is ti azt mondjátok, hogy Rubennek van igaza, akkor jó. Én tartom magam ahhoz, hogy szerintem szánalmas, amit csinál, de hogyha ezek után is szerintetek neki van igaza, akkor jó. Kíváncsi leszek, mi lesz ennek egyébként majd a jövőbeli vonzata. Matya küldött 100 bitet. Kiverheted a faszodat az eSport egy cikkre, honnan tudná egy újságíró, hogy megy az adózás, mennyi marad STB? Miért ne tudná egy Ő azt újságíró, tudja megírni, tesó? amit lát tudatlanul. Ne erre érvej már, amit egy kibaszott újságíró megír tudatlanul, köszi. Jó, azért ez elég erős állítás volt, hogy az újságíró tudatlan. Elitoriaska küldött 100 bitet. Hatalmas www.vegre valaki belírt be a nyomorekbe, ez az ember a leggazabb a magyar Twitch-en. Hatalmas www. Norberto küldött 100 bitet. 10 hónapos száb vagyok és oszinte leszek, nem mint a Tobbi ember, sokat csalódtam benned, kar hogy nem veszed eszre, de keep it up, mindannyian fejlődünk. Ezt, tesó, kösz Norbi, csókollak. Nem tudom. Srácok, szerintem zárjuk le. A lényeg az annyi... Várjatok. Ja, ezeket nem olvasva. Ezt, mint mondtam, volt dolog, amivel egyetértek, de volt dolog, ami nagyon gyökér dolog volt, mint egymást lőni 10 játékkal. Ez egész vita gyerekes, és itt már csak a saját igazat próbálod menteni. Egyszerűbb lenne azt, hogy bocs, ember vagyok, hibáztam. Szerintem nem hibáztam, srácok. Ez a különbség. Szerintem nem hibáztam. Utána mentem egy dolognak, de nagyon szépen csinált egyébként Ruben, hogy ebből beefet hajtott. Srácok, nézzetek utána a dolgoknak. Én ennyit mondok. Nézzetek utána a dolgoknak. Őszinte leszek veletek. Én megtettem mindent. De most látom, hogy ti vele értetek egyet, a legtöbben. Figyeljetek. Itzatesz küldött 100 Megértem. Nem Megértem, érzed szánalmasnak és megértem, gáznak, hogy próbálsz minden ilyenben beleállni. Nem mélet adtál annyira, hogy válaszolj neki vagy megbeszéld vele, inkább most egy drámás beszéltünk. live szituációba mész Tesó, bele. hát ő generálta a dámát, ne idegesíts már. Na úgyhogy srácok, annyit akarok elmondani még igen, hogy nem fogok most senkit utálni a csetre Bobika most, 001 küldött 100 amit bitet. küldtök. A Aki lényeg az, Vinceozik, hogy el tudjátok ilyenek, csak dönteni szólok, ti is. Rubika azt hazudta 1 milliót utalt puszi. Igen, tudom, hogy azt mondta, hogy 1 milliót utal, de nem annyit utal. Kulabu Varxt küldött 100 bitet. Jó, ezt Nagy azért részeben akarom le mondani. kellene tudni, az egészet beteg gyerekekről van szó, utalt rádobott, van bizonyítéka, emberileg egyáltalán nem támadható. Hát szerintem épp, hogy emberileg támadható. Na várjatok. Jó, el szeretnék mondani egy gondolatot teljesen. A lényeg az, hogy mindenki el tudja dönteni, hogy kinek ad igazat, melyik sztoriba érzi magát, érted?
jelen, de a lényeg az, hogy szerintem ez emberileg nem elfogadható, és ezt a témát itt le lehet viszont zárni. De chat, én most le fogom lőni a streamet, mert elmegyek, beszélek pár emberrel, meg kíváncsi vagyok, hogy ez a kívülről ez hogy jött le, mert lehet, hogy tudok belőle mit tanulni most abból, amit látok. Viszont srácok, én megtettem mindent, én kiderítettem azt, amit Ruben nem tudott megmutatni nekünk, úgyhogy ja, egyet kérek mindenkitől, ne menjetek át hozzá a streamre, mert kurva káros, amit csinál, és csak pénzt csinál belőletek, úgyhogy ja. Hallgassatok az eszetekre. Hallgassatok az eszetekre, srácok, és ne engedjétek, hogy megmanipuláljanak titeket. Ott van a szavazás a chat tetején, el tudjátok dönteni, hogy kinek adtok igazat, és igazából ennyi. A következő streamben holnap el fogunk látogatni egy elég komoly eseményre, nem fogok leakelgetni, de mindegy, el fogunk látogatni egy elég komoly eseményre. IRL-ezni fogunk chat, és ott lesz az Ogli is, úgyhogy srácok, lehet még húzni a témát, ha nagyon akarjuk, de nem fogjuk. Úgyhogy holnaptala, az pontosan nem tudom, hogy hánykor kezdődik ez az esemény, én ma a 8 órási vonattal megyek Pestre, hamarabb fog lenni a stream, mint általában, szerintem egy ilyen 2-3-kor. Szerintem 2-3-kor, de kirakom is a sztoriba. Szerintem 2-3-kor fog kezdődni. Úgyhogy onnan folytatjuk. és ennek meg a sztorinak örülök, hogy pontot tudtunk tenni a végére. Szerintem ezzel mindenki így van. Jó, mondjuk azért a chaten többen írtátok, hogy Ruben. Szavazzatok, srácok, még itt. Én elköszönök, csókolok titeket, aztán holnap Duma, és ténylegesen hallgassatok az eszetekre, chat. Ennyit mondok. Hallgassatok az eszetekre. Eszetekre. Spreading love. Szevasztok.